azért pedig mit tudjatán már holnap, a fájdalom is megszűnik, és vége bűnnek, gondnak. Úrunk, atyánkhoz érkezik, ki tudjatán már holnap, a fájdalom is megszűnik, és vége bűnnek, gondok. Az Úr véget ér, ki tudjatán már holnap, testvér Jézusért, légy kész, ha mennyből szólnak. Szomorkodom, bár nincs okom, tudom, elrejtő engem. Az égihon lesz otthonom, atyám már holnap minden. Az Úr véget ér, ki tudjatán már holnap, testvér Jézusért, légy kész, ha mennyből szólnak. Te fáradt szív, készülj velünk, ott vár reánk a béke. Már gyógyul is minden sebünk, a mennynek énekének. Az út véget ér, ki tudjatán már holnap, testvér Jézusért, légy kész, ha mennyből szólnak. Mi boldogok leszünk mi ott, hol semmi baj nem érhet. Ha Jézus itt lent hívott, szent asztalához ülhet. Az Úr véget ér, ki tudjatán már holnap, testvér Jézusért, légy kész, ha mennyből szólnak. Mikor a folyóhoz érek a nap végén, és minden bánatomat elhagyom, valaki fog rám várni a folyó szélén, és átvezet engem a Jordánon. Mikor a folyóhoz érek a nap végén, minden bánatomat elhagyom. Valaki fog rám várni a folyó szélén, átvezet engem a
köszöntünk minden kedves jelenlévőt. E virasztó Isten tiszteleten elsősorban Gyurka testvért, kedves családjával együtt, rokonságával, és minden jelenlévőt, aki eljött, hogy részétek nyilvánítson a mi testvérünk felé, az ő gyászában és szomorúságában. Hisszük azt, hogy Isten Úr még ebben a helyzetben is. Hisszük, hogy ő az, aki velünk van és megerősíthet, és ennek érdekében ma este Isten tiszteletet tartunk, és az ő igéhez folyamodunk. Hajtsuk meg a fejünket, és imádkozzunk. Szerető édesatyánk az Úr Jézus Krisztusban! Hisszük és valljuk, hogy Te élő Isten vagy. Te létezel, és Úrként a mennyekből mindent felügyelsz. Hisszük, Istenünk, hogy Te alkottad ezt a világot, a mi életünket egyen-egyenként. Te rendelted el, hogy megszülessünk, és Te végezted el, hogy az emberek egyszer meghalljanak. Istenünk, tudjuk, hogy a halál ellenség, de tudjuk, hogy Te fölötte vagy ennek is, és egy napon eltörlöd a halált örökre. Várjuk azt a napot, Istenünk, mert tapasztaljuk ez alkalommal ismét, hogy mennyire rombol, mennyire tombol, amikor szétszakít házasságokat, kapcsolatokat, és a földi életnek véget vet. De köszönjük, Istenünk, hogy a Te végtelen kegyelmességed szerint még ezt is átalakítod a mostani helyzetben azok számára, akik fiad kegyelmében bíznak, hogy a halál egy költözés legyen, a Te jelenlétedbe való belépés az örök dicsőségbe, ahol soha többet nincs szenvedés, ahol örök a biztonság. Ó Istenünk, akik most körbeveszünk a koporsót, és jelen vagyunk egy gyászoló házban, kérünk szó ígéd által, csak Te adhatsz nekünk élő igéket, amiként adtál Mózesnek, vagy most nekünk fiad által. Fiadban, aki maga a testélet íge. Kérünk az ő nevében Téged. Ámen. Amen. Szentírásból olvasunk Ézsaiás próféta könyvének 43. részéből az első és a második igeverseket. Ézsaiás 43, 1, 2. Így van megírva az ige ebben a két versben. És most, ó Jákob, így szól az Úr, a te teremtőd, és a te alkotód, Izrael, ne félj, mert megváltottalak. Neveden hívtalak téged, enyém vagy. Mikor vizen mégy át, én veled vagyok. És ha folyókon, azok el nem borítanak. Ha tűzben jársz, nem égsz meg. És a láng meg nem perzsel téged. Ámen. Amen. Énekeljünk egy ének. Mint a szép csillagok mind elmúlnak, ha a napsugar a földre ér, fűszálként az emberek is elmúlnak, egy megmarad, míg Jézusért tettél. Mint a szép csillagok mind minden múlnak, a napsugara a földre ér. Fűszálként az emberek is elhullnak, egy megmarad, míg Jézus élhetél. Ó, ez megmarad, ezzel nem elvad, sosem elvad, míg Jézus élhetél. Ha
más fogja élvezni kezed munkáját, haragni nem, te fogsz kivetettél. Csupán csak a feledékenység vár rád, egy megmarad, mit Jézusért tettél. Ó, ez megmarad, ezzel nem hervad, sosem hervad, mit Jézusért tettél. Ha elhagyod a bűnszolgást az Úrnak, sosem hervad, mit Jézusért tettél. Ő szóltat neki, vitézül harcoltál, buzgó munkádba majd összeestél. Te megnyugszol, de a mennyben majd ott él, éld gyümölcsként, mit Jézusért tettél. Ó, ez megmarad, ezzel nem hervad, sosem hervad, mit Jézusért tettél. Ha elhagyod a bűnszolgást az Úrnak, sosem hervad, mit Jézusért tettél. Szeretett Gyurka testvér, kedves gyászoló család, kedves nyirasztó gyülekezet! Isten ígéből olvastunk, amikor Isten szól az ő népéhez, az ő ószövetségi népéhez, Izraelhez. Izraelt Isten választotta el, mint Ábrahám utódját, elhívta Egyiptomból, és kihozta, és átvitte a pusztán 40 éven át, és bevitte őt Kánaán földjére, és ott beteljesítette számukra az atyáknak tett ígéreteket. Izrael népe azonban föllázadt Isten ellen, és nem imádta Isten tiszta szívvel, hűségesen, hanem elpártolt az ő urától, Istenétől, aki lement utánuk Egyiptomba, oda küldte Mózest, és hatalmas karral hozta ki az ő népét. Ezt a népet Isten, amelyik bálványimádó lett, gonosz és istentelen, aki az ő saját népe volt, Isten megítélte, és ellenséget hozott rájuk. Először az asszírokat, aztán pedig a babilóniakat. És abban az időszakban írja ezt Ézsaiás, amikor Isten ítélete közeledik, Asszíria által, később pedig Babilon által. Az előző részben arról beszél, hogy Izrael milyen bűnös. Vak, süket, nem akar az Úr útján járni, és elfelejkezik az Úrról. És amikor leírja a nép bűneit, Isten őszintén is igazán, mert ő lát be a szívekbe, és mindenkinek tudja a gondolatait, ismeri az érzéseit, az indulatait, amikor Isten mindezt látta, és felsorolta egyen-egyenként, akkor a 43. részben, amit most felolvastunk, azzal kezdő, hogy most pedig ezzel szemben, mindezek után halld meg, hogy mit mondok neked. És azt mondja Izraelnek, hogy én a te teremtőd vagyok, a te alkotód. Isten mindenkinek alkotója és teremtője. Senki nem mondhatja el, hogy én magamtól jöttem létre. Isten teremtette a világot kezdetben.
De Izraelre most azt mondja különösképpen, hogy én téged megalkottalak, amikor kihozta őket Egyiptomból, az volt egyfajta újjá szervezése, alkotása Izraelnek, most pedig másodjára, amikor visszahozza őket Asszíria és Babilónia földjéről, Isten azt egy új teremtésnek nevezi. Már ebben a részben, és majd később többször is. Tehát Isten, aki teremtő, olyan Isten, aki szabad. Ő, ha akar, teremt, ha nem akar, nem teremt. Ha akar, akkor leteremt. A bűn miatt. Isten teremtése mindig szabad, mindig szuverén, és az ő uralkodói jogából, mi voltából származik. Ezért, ha Isten kezdetben a világot, később pedig Izraelt megalkotta, újjá teremtheti azt, ha ő úgy látja jónak. És Isten az ő kegyelméből jónak látja, hogy Izraelt, az ő népét újjá alkossa. És erről beszél itt. És azt mondja róluk, hogy ne félj, mert én megváltottalak. Neveden hívtalak. Enyém vagy. Ez a kijelentés azt jelenti, hogy Izrael, akinek az előbbi részben, amit az előbb éppen felsoroltam, Isten a szemére hányta az ő bűneit, most azt mondja neki, hogy megváltottalak. Ne félj. A megváltás azt jelenti a Bibliában, hogy valakinek a bűnéért valaki más bűnhődik meg váltságként, hogy kiváltsa őt a büntetés alól. Hogy megszabadítsa őt az őt megillető büntetéstől. És Isten maga megváltja az ő saját népét. Mi tudjuk, hogy ez az Úr Jézus Krisztusban teljesült be, amikor Jézus Krisztus adta váltságul magát mindenekért, mint tanúbizonysága maga idejében. És Isten váltságot szerez a bűnös Izrael megmentésére. Mi hirdetjük ma este azt, hogy ez a váltság mindazok számára érvényes, akik hitüket Jézus Krisztusban vetik, üdvösségük céljából. Hirdetjük azt, hogy ez a váltság nem szorítkozik csak a zsidókra, hanem a pogányokra is érvényes. A zsidók közül nem mindenki izraelita, de a pogányok közül sem mindenki elveszett, mert lehet a pogányok közül beoltva abba a szelíd olajfába, amelybe az Úr hív bennünket most. Ne félj, mert megváltottalak. Neveden hívtalak. Isten nevén szólítja az ő népét, és kihozza az övét. Amiképpen kihozta Lázárt a sírból, Jézus nevén szólította, hogy Lázár, jöjj ki! Most bennünket egyen-egyenként nevünkön szólít, hogy jöjjünk ki a bűnnek, a halálnak, a lelki halálnak sírjából, míg élünk-e testben. Ez óriási felelősség, kötelesség, hogy meghalljuk az Úr szavát. Mindenki számot fog adni Istennek azért, hogy ezzel a hívással hogyan törődött. Nem mondhatja senki, hogy Isten nem hívja. Isten meghívása mindenki számára érvényes. Jöjjetek én hozzám mindnyájan, mondta az Úr Jézus Krisztus, és én megnyugosztat titeket. Békességet adok a ti szíveteknek, lelketeknek. Nyugodalmat. Ez a hívás most érvényes számunkra, akik még a testben élünk. Akik ezt meghalljuk, azok az elhívottak, akik engedelmeskedünk-e meghívásnak. Azok az elhívottak közé kerülünk, akik igent mondtunk az ő hívásának. Mert az Úr Jézus Krisztus azt mondta, az én juhaim hallják az én szómat, és követnek engem, és soha örökké el nem vesznek, és senki és semmi ki nem ragadhatja őket az én kezemből. Jézus Krisztus biztonságot akar adni az övének már a földi életben. Nem akar, hogy bizonytalanságban éljünk. Ha valaki úgy van jelen ez alkalommal, hogy nincs üdvbizonyossága, kérje Istentől, mert Isten nem akarja, hogy így éljünk. Nem akarja. Legyen békességünk a mi szívünkben. És erről azt mondja, erről a népről, akit így megváltott, és nevészszorított, hogy enyém vagy. Enyém vagy. A mi életünket Isten, a mi neveinket a markaiba metszette föl. Ebben a könyvben mondja ugyancsak Ézsaiás által az Úr.
és az Úr tulajdona vagyunk, mert ő megvásárolt bennünket magának. Ezt tette Isten. Ennek alapján, amikor szét lesz szóródva Izrael a pogányok közé, akár hová vigyék őt, mondja az Úr, visszahoznak benneteket. És amikor visszajöztök, a fogságból az olyan lesz, mint egy újbóli kivonulás, egy exodus, de nem Egyiptomból, hanem az összes többi népek közül. Isten visszahozza az ő népét. És amikor visszahozza, valami hasonló történik, de mégis sokkal több, mint korábban az egyiptomi kivonuláskor. Mi történik? Azt mondja az ige, amikor vízen mész át, én veled vagyok. És a folyókon azok el nem borítanak. Ha tűzben jársz, nem égsz meg. És a láng meg nem perzsel téged. Isten nem ígéri azt az ő népének, hogy nem jönnek viharok, árvizek. A 8. részben, ebben a könyvben azt olvassuk, hogy Asszíria olyan, mint a víz, amely becsap Izraelbe, és torkigér. És bejött Asszíria folyóvize Izraelbe, és Izrael vízbe jutott. A víz sokféle nyomorúságot leír. Épp úgy, mint a tűz is. Tűzbe, vízbe jutottunk, mondjuk néha. És a Zsoltáros is mondja. De az Úr ígéri azt, hogy mindezekben velünk lesz. Nem azt ígér, hogy nem következik nyomorúság. És a testvérünk életében is sok nyomorúság bekövetkezett. Jöttek a vizek. A lelkéig értek, hogy az életét elvette. A betegség vize és tüze. Ez alatt azt értem, hogy a földi életét. Viszont Isten nem hagyta el. Az ő hitét halálig megőrizte. Követhetjük a hitét ebben. Isten hívása most számunkra szól, mifelénk van intézve. Szeretnék felhozni egy példát, összesen 2, mind a vízre, mind a tűzre. Amikor a vízről beszélünk, akkor először Izraelnek az a megtapasztalása jut eszembe, és a Bibliában megtaláljuk, amikor Egyiptomból kijöttek, és amikor később bementek Kánaánba. Mert a Vörös tengeren mentek keresztül, és megnyílt a víz, és átmentek a tengeren, és a túlsó parton pedig kijutottak, később pedig a Jordán vize megállott folyni, és átmentek a folyón Kánaánba be, száraz lábbal. Ez Isten csodája volt. Amikor vízen mentek át, azok nem borították el őket. A Mózes második könyve 15. része azt mondja, hogy kőfal gyanánt merevedtek meg a vizek, szilárdultak meg a tenger mélységében. Úgy haladtak át a folyóvizen. Amikor később, amiről itt Ézsaiás beszél, hogy tüzen mész át, és az nem fog megperzselni téged, és nem égsz meg, eszünkbe juthat az a 3 ifjú, aki Babilonban beledobva a tüzes és égő kemencébe az ő hitéért, mert vállalták, hogy nem hajtanak térdet annak a bálványszobornak, amit a király felállítatott. Amikor szólt a síp, és szóltak a dobok, és a kürtök, és hangzott a zene, mindenki letérdelt. Mindenki meghajolt. Óriási sokaság volt ott. Állott egyenesen 3 ifjú. Meg lehet állni fiatalon az Úr mellett. És a király hívatta őket. És mondta nekik, hogy még egyszer parancsolok a zenészeknek. És akkor boruljatok le. Még adok egy esélyt, hogy megmeneküljetek a kemence tüzétől. Mert aki meg nem hajol, az égő tüzes kemencébe vettetik. És azt mondta 3 ifjú a királynak, nem szükséges nekünk addig várni, vagy neked szóljunk. A mi Istenünk képes kiszabadítani
Hát a király feltette a kérdést, hogy ki az az Isten, aki őket megszabadíthatná. De azt mondta, ha nem tenné is, akkor sem hajtunk térdet. A király annyira felbőszült, hogy parancsba adta, hogy a kemencét 7-szerte jobban fűtsék be. És a kemencét befűtötték. És a 3 ifjút megkötözték. Kezükön és lábaikon. Akik Istent imádták egyedül, és nem voltak készek meghajolni a bálvány előtt, mert az törvényszegés lett volna. Ők Isten iránt ígértek hűséget, és bedobták őket. Akkora volt a tűz, hogy a katonák, akik őket dobták be, azok elégtek a hőségtől. És a 3 ifjú bekerült a tűzbe. És a király oda ment, hogy megnézze őket a tűzben. És akkor észrevette, hogy valami történik. És felkiáltott, és megkérdezte az ő főembereitől, nem 3 dobtunk be a tűzbe? De igen, mondták, 3. Én 4 látok. És azok nincsenek megkötözve, azok járnak a tűzben. A láng nem égeti meg őket. A 4. pedig olyan, mint Istennek a fia. És akkor kiáltott a király, Sidrák, Misák és Abednego, gyertek ki! És kijött a 3 ifjú a tűzből. És nem volt még a ruhájuk sem megperzselődve. Még a füst szaga sem járta át őket. Isten azt ígérte, hogy ha vizen mentek át, én veled vagyok. Gyurka testvér, Boriska testvérünk befejezte, átment. Itt a nagy kulcs, a kulcs szó az, hogy át. Amikor vizen mész, át. Én veled vagyok. Átmegyünk a vizen. Mi nem maradunk a vízben. Testvérnünk belépett most a halálba testileg, de egy napon ezen is átmegy. És kijön dicsőségesen. Akkor nem lesz szenvedése a testnek, nem lesz nyomorúság, nem lesz rákbetegség, semmi, ami a testet pusztítja, vagy a világot. Mert átmegy. Egy olyan reménységünk van a Krisztusban bízóknak, hogy átmegyünk. Szeretném mondani azt, hogy nincs senki a világon, aki előbb vagy utóbb ne kerülne tűzbe, vízbe. Nincs senki. Amikor ez a világ meg lett teremtve és elromlott utána, annyira megromlott a világ, hogy ma minden test a földön, minden ember az ő útját megrontotta Isten előtt. És azt mondta Isten, elérkezett minden testnek a vége előttem. És következett az özönvíz. És mindenki bement a vízbe. De 8 lélek a bárkával ment. Az megmenekült. Fentről esett. Lentről nyíltak meg a források, de ők megmenekültek. A többiek bementek, de nem mentek át. Noé az ő családjával átment a vizen. És a szárazon kikötött az Ararát hegyén a bárkával. A többiek is bementek, de nem jöttek ki. Amikor Izrael népe kijött Egyiptomból, a tengerbe mindenki bement. De a tengerből nem jött ki mindenki. Izrael népe kijött a tengerből. De a fáraó népe csak bement, és nem jött ki. Azt mondta Isten, hogy egy napon ezt a világot még egyszer megrázza. És nem vízzel fog ítélni, hanem tűzzel. Akár mennyire is rettenetes és ijesztő és az, de a Biblia igaz és reális. Jön tűz erre a világra. Az elemek ropogva felbomlanak. Megégnek, mondja az ige. Hadd kérdezzem meg, mi lesz akkor veled, amikor jön a tűz, az Úr napja úgy jelenik meg,
tűzben átmész, vagy csak belemész. Mert vagy örök tűzben ég az ember, ez a pokol, vagy átmegyünk, és az Úr bennünket kiragad, és az övé leszünk örökre, és nem lesz hőség többet. Azt mondja Jelenések 7, ott nem lesz hőség. A pokolban pedig nem lesz víz, szomjúság, sírás és fogcsikorgatás. Ezt a Biblia mondja. Felelősségem, hogy mondjam és hirdessem. Lesz még egy tűz. Hogy menekülhetünk meg ebből a tűzből? Ha megmenekülsz rákbetegségből, megmenekülsz abból a tűzből, ami következik a világra. Máté Miklós testvér, a korábbi lelkipásztor, aki itt volt Lónál lelkipásztor, megkért, hogy közöljem, hogy nagyon sajnál nem jöhet el, nincs itthon. Azt mondta, hogy sorstárs, Boriska testvérnővel együtt kezdték a kemoterápiát. Együtt. És ő még él. Ő ezen átment. De hogy lehessen átmenni a következő tűzön? Mert mondom, jön tűze világra. Elmondom, hogyan. Az a 4 ifjú, aki a tűzben volt, 3 bedobtak, és egy oda belépett. Amikor a király kihívta az ifjakat, nem jött ki 4. Csak 3 jött ki. Mi lett a 4-dikkel? Vajon mi lett a 4-dikkel? Tudod ki a 4? Jézus Krisztus. Jézus Krisztus az, aki mikor megszületett a világra, azért született meg, hogy helyetted és helyettem abba az árvízbe kerüljön, és abba a tűzbe kerüljön, amelytől téged akar megóvni és engemet. Az örök tűztől. Attól a tűznek tavától, amit megérdemlünk mindannyian. Hiszed-e azt, hogy Jézus Krisztus a kereszten helyetted elszenvedte az összes bűneid büntetését? Azt imádkozta Gecsemáné kertjében, mikor bement a tűzbe, meg a vízbe: Atyám, ha lehetséges, múljék el ez a pohár tőlem. Mindazáltal ne úgy legyen, ahogy én akarom, hanem ahogy te. Azt mondta korábban a tanítványainak, hogy keresztséggel kell nékem megkereszteltetnem. Milyen keresztségről beszél? Nem a vízkeresztségről, azzal már korábban megkeresztelkedett Keresztelő János által. Egy másik keresztségről, a szenvedés keresztségéről, és hogy a halálba belemerül. És Isten most arra hív bennünket, hogy mi is legyünk eltemetve a keresztség által az ő halálába, Krisztus halálába, amelybe ő belépett. És ha benne vagyunk, akkor minket nem fog érni a második halál. Ez az örömhír, testvéreim. Itt, a halálos, a gyászos háznál hirdetjük az életet. Aki meghalt, érettünk, tűzbe jutott, vízbe jutott, hogy mi soha ne jussunk abba, amiben ő jutott. És ha a földön érnek bennünket nyomorúságok, szenvedések, és előbb-utóbb pedig a halál, mindezeknek felette, azt mondja az ige, diadalmaskodunk azáltal, aki bennünket szeretett. Mert meg vagyok győződve, hogy sem élet, sem halál, sem jelenvalók, sem következendők nem szakíthatnak el bennünket Istennek a szeretetétől, amely Jézusban van felénk. Itt az ige beszél, testvérem, múltról és beszél jövőről. A múlt az, hogy megváltottalak, neveden hívtalak, enyém vagy. A jövő az, hogy amikor vizen mégy át, én veled vagyok, amikor folyókon azok el nem borítanak, ha tűzben jársz, nem égsz meg, s a láng meg nem perzsel téged. Az ígéret a jövőre csak azokra érvényes, akik a múltban meglettek váltva, a hívást elfogadták, és az Úr személyes tulajdonai. Ezekre érvényes az,
hogy amikor vízen mész át, én veled vagyok. Másképp is jön a víz, de nem lesz az Úr vele? Vagy a tűz? Az Úr oltalmazzon ettől mindenkit, hogy egyedül, magányosan jusson be az ítélet tüzébe. Milyen kegyelem, hogy az alkalommal hirdethetjük azt is. Gyurka testvér, kedves jelenlevők, nekünk még e földön lehetnek próbák. Testvérünk befejezte. De ha tűzbe jutsz, ha vízbe jutsz, ha lángok környékeznek, egy vigasztalhat. Az Úr veled van ott is. És ő már a nehezét elszenvedte. Még ez is hasznunkra válik, ami most következik. Még számunkra ezután a halál. Az Úr azt akarja, hogy akik őt szeretik, minden javunkra legyen, még ha nem értjük akkor is. Hadd vigasztaljon ez az ige, ez a tudat minden kedves jelenlévőt. Vesd hitedet Jézus Krisztusba. Az ő szent szellemét adja beléd. Az ő lelkével megáll téged, hogy többet ne legyél egyedül. Ő benned lakozzon, veled járjon, és lélekkel telve éljél még a nyomorúság közepette is. Isten segítsen meg arra, hogy a mi hitünket tudjuk kifejezni, amit az igében itt hallottunk. És ha lenne itt valaki ez alkalommal, aki még nem biztos, hogy Isten őt megváltotta, elhívta, és az övé lenne, most fogadd el hitáltal a felkínált kegyelmet. Bízd életedet Jézus Krisztusra. Bűneidet megbocsátja. Szent szellemével betölt téged. Erősödjél meg. Higgyél Jézusban és üdvözülsz. És akkor lesz reménység a találkozásra, a dicsőségben a viszontlátásra. Amit kívánok, nem csak Gyurka testvérnek, hanem minden kedves jelenlévőnek, hogy dicsőségben találkozunk ama napon együtt ismét. Adja ezt meg az Úr az ő kegyelméből. Ámen. Énekelünk egy éneket, és ha azt követően valakinek önkéntesen lenne szolgálata magyar vagy román nyelven, meghallgatjuk élő szeretettel. După cântare, ce vom cânta acum, dacă cineva vrea să aducă un cuvânt de mângâiere, atunci vom da posibilitatea ori în limba maghiară, ori în limba română. Ott a folyónak túloldalán, a minő kedves, szép látomány. Dicsőjük lények nagy serege, szívemben hangzik üt éneket. Ott a folyónak túloldalán, ó, minő kedves, szép látomány, dicsőjük lények nagy serege, szívemben hangzik üt léleket. Siess haza, ó, siess haza, így hangzik az Úr hívó szava. Üldöklő fényben várnak reát, siess ó haza, siess tehát. Az szülők várnak, boldoglanul, gyermekük majdan megjönni fog. A viszontlátás oly üt felé, egymásra
hangzik az Úr hívó szava, üldöklő fényben várnak reát, siess, ó haza, siess tehát. Előre mentek testvéreim, mostan a fényből intek felünk, ó mi szépek, ó mi dicsők, szeretve várnak, énekelem ők. Siess haza, siess haza, így hangzik az Úr hívó szava, üldöklő fényben várnak reát, siess, ó haza, siess tehát. Várjunk a Úrba, Úr engemet, aki csak Úrban mind szeret, üdvözítőnél van a helyem, jöjj te is bűnös, jöjj velem. Siess haza, siess haza, így hangzik az Úr hívó szava, üldöklő fényben várnak reát, siess, ó haza, siess tehát. Befejező éneket fogunk énekelni, azt követően majd imádkozni fogunk. Márton András diakonus és kérjük szeretettel meg imádkozni. 41-es. 41. Ragyogjuk, vagyunk a távolból, így szemünk látja ezt teljesen, ahová vezetve Jézustól, ő népe végében nem legyen. Csak hamar, örömmel mi is bemegyünk teljes díszben. Csak hamar, örömmel mi is bemegyünk teljes díszben. Mindnyájan győrben zengenek, örvendek Jézusnak boldogan, a gondok végképpen eltűnnek, ott van
Urunk Istenünk, és magasztalunk még egy ilyen alkalommal is. Alázattal megállunk előtted, és elismerjük azt, hogy múlandók vagyunk, de te örökkévaló Isten vagy. Dicsőítünk azért, hogy elküldted a te fiadat, Jézus Krisztus, hogy megváltson minket, hogy velünk legyen akkor, amikor a vízen vagy tűzön menjünk át. Köszönjük, hogy mindeddig megtartottad ezt a családot, és köszönöm, hogy a nehézségek, próbák között is a hitük Boriska testvérnőnek megmaradt te benned. Köszönöm, Uram, hogy bízhatunk benned, és köszönöm, hogy a próbák között is megtapasztalhattuk azt, hogy te vagy a mi segítőnk. Istenem, most kérlek, te add a te vigasztaló ígéret, bátorítást Gyurka testvér szívében és a család szívében. Tudom, hogy te vagy az igazi vigasztaló, te tudsz megvigasztalni minket minden nyomorúságunkban. Kérlek, Uram, hogy maradj el a családdal, és áldjad meg a mi életünket, hogy valóban a mi hitünket te benned tudjuk vetni teljesen, és mindenekben tudjunk te néked dicsőítést, magasztalást hozni. Legyen a te békességed, a te szereteted mi velünk, és maradjon a gyászoló családdal. Amen. Amen. Szeretnénk Istenünk vigasztaló kegyelmét kívánni Gyurka testvérre és a gyászoló családra, és szeretnénk megköszönni a gyászoló család nevében minden kedves jelenlévőnek, hogy itt létével részvételt nyilvánított testvérünk a család felé. Isten kegyelméből, ha élünk, a temetésig, hiszen hónap délután 7 órai kezdve 2 órakor lesz a magyar baptista imádság. Serviciul comunitare a sorei Borișca va fi mâine la ora 2 după masă la Biserica Baptistă Maghiară. Dacă putem să fim prezenți și mâine, vom face bine. Dumnezeu să vă binecuvânteze.